Én azt gondolom, hogy Magyarországon ugye szociális válság van, de nem a járvány okozta ezt, hanem ez már gyakorlatilag az elmúlt 30 éve most már ez így végigkísér minket. Drámai volt tegnap, amikor a miniszterelnök fölment a pulpitusra, és azt mondta, hogy munkaalapú társadalom van, és hogy itt majdnem mindenkinek van ugyanannyi munkahely van, mint amennyi volt. Nem majdnem, azt mondta, ugyanannyi hogy van. Ugyanannyian dolgoznak, igen, csak azt nem mint tette, igen, a válság előtt. Igen, épp csak azt nem tette hozzá, hogy az embereknek egy nagyon jelentős része, majdnem 1 millió ember, a minimálbére van bejelentve, az 300 és 450 euró között mozog Magyarországon. Sok százezren ez alatt kapnak, és nagyon sokan éppen csak fölötte. Természetesen ugye ezért aztán 2-3 munkahelyen dolgoznak. Ez van ma Magyarországon. Ugye ezért is mondjuk mi azt a igen szolgáltatásban, hogy ugye 200 ezer forintra föl kell emelni a minimálbért, mert egész egyszerűen ez nem élet, és a magyar miniszterelnök 11, most már 11 év után, 11. évébe lép, fölmegy, és büszkén mondja, hogy itt mindenkinek van munkahelye, meg lett, meg van. Hát igen, csak hívja belenyomorodunk éppen. Az az elképesztő, hogy Magyarországról a multinacionális cégek évi 6000 milliárd forintot visznek ki, pontosan tudjuk, hogy mennyi pénz megy ki a haveroknak, majdnem ugyanennyi. Én azt gondolom, hogy itt megvan a fedezete a magyar emberek munkának. Hát, hogyha Olaszországban almaszedésért lehet 2000 eurót kapni plusz szállást egy hónapra, akkor szerintem egy magyar tanárnő, vagy egy tűzoltó, vagy egy ápoló, és nagyon hosszú felsorás lehetne, igazán megérdemelni, hogy ne 150 meg 180 ezer forintért dolgozzon, hanem jóval több pénzért.